Hello, S. A News, Turóczi Richarddal. A legfőbb hír ezúttal az, hogy Magyarországon egy új rendelet megduplázza a kötelezően a raktáron tartandó mennyiséget az ásapkás termékekből. Hurrá! És most induljunk el együtt kézenfogva Venezuelába. Ha llegado la hora de la recuperación económica y necesita... Jaj, ne! De hiszen a szocializmus van! Antena 3. A magyarok átkelnek a határon, hogy tőlünk vásároljanak. Milyen meglepő, hogy a magyarok hajlandók átkelni minden határon csak azért, hogy megszerezzék azt, ami van. Szemben azzal, ami nincs, ugye? Ráadásul még a többi termék is olcsóbb, hiszen a boltoknak nem kell azokon visszakeresniük azt a pénzt, amit elbuknak az ásapkás termékeken. Milyen érdekes, ugye? Így mesélt erről két magyar vásárló egy román hírtévének, ami összedolgozik a CNN-nel, ezért van ott a CNN logója, mint annak idején az ATV-nél is volt ilyen közös munka, de ez nem a CNN, ez egy román hírtévé, hosszú. A heti bevásárlásokat tartok ATV Romániába. Nekik minden olcsó. Disznóhús például nálunk 2400 forint, 1000. Aris például, az is fél árban van, 1400 helyett 700 forintba jön ki kilója. És olyan dolgok, mint a cukor például, amit nálunk nem lehet kapni, vagy ritkaság, mert maximalizált ára van, és a termelők nem teszik ki a polcokra, vagy nem szolgáltatják ki az árukat. Ezeket mind-mind itt megkapom, és 20-30%-kal olcsóban jövök ki heti bevásárlásokkor, mint hogyha otthon vásárolni. Ritkaság. A cukor ritkaság. Mondhatnám, hogy drágaság, de olcsóság és azért ritkaság. A benzinnél is hogy bejött, ugye? Na, az a javaslatom, hogy engedjék el ezt az ásapkázást, mielőtt ebből is csak a probléma lesz, és ezt a sok zsét adják oda annak a 2-3 millió rászorulónak, akinek ez a bevásárláskor számít, meg a potenciális szavazóknak esetleg, ugye? Aztán a többiek meg hadd vásárolhassanak szabadon, szabad piaci áron, és akkor ugye boltokban is lesznek dolgok, mert az inflációt például azt nem lehet megenni. Illetve ha meg lehetne enni, akkor se lenne finom. Egyébként nem gáz, hogy a magyarok átjárnak Romániába vásárolni, Romániába, ez a magyar szíveket nem bántja, hogy Romániába járnak át vásárolni, ahol, mint az előző newsból kiderülhetett, ki tudnak állítani vidéki városokban is fizetős nyilvános vécéket, újakat. Most azt hagyjuk, hogy a románok továbbra is románkodnak a magyarok ellen, hogyha nem jót helyre teszik a vécét, de legalább van mit rossz helyre tenni. Tehát fizetős nyilvános vécé egy vidéki városban azért az nem semmi. Tehát Moszkvában, Dubajban, meg nyugatabbra úgy előfordulhat, de egy magyar vidéki városban vagy Budapesten sose. Tehát na, az ritkaság. Nem a cukor. A cukrot azt csak megveszik, és mivel nem romlik el sose, a magyar ember 200 évre előre vásárol be belőle, nagy tételben megveszi, esetleg átviszi a határon és ott eladja, és ezt a Magyarországon megfizetik a közösből. Na de, hogy miért jó a sapkás ár az embereknek? Szerintem a magyarországi magyar állampolgárok jó szemmel nézik, mivel hogy olcsóbb. És ezekben az időkben, amikor az infláció ilyen nagymértékű, az olcsóbb árut szeretik vásárolni, és a gond az, hogy nem mindig kapható. Ilyenkor átjönnek Romániába, és akkor Romániából csinálják a bevásárlást. És ilyenkor ott fizetnek áfát, román áfát bizony. Akár egy-két román termék is beficcelhet. Szóval az a néhány tízezer ennyi forint biztos nem a magyar bankrendszeren keresztül fut majd át, és nem jön be belőle magyar áfa sem. Mennyi ideje tart már ez az őrület, és milyen nehéz ezt elengedni, hogy na emberek, akkor hónaptól már nincs többé sapkás hús, meg tojás, meg cukor, meg semmi sincsen, és akkor Vörhenyesné szakad el Emilia felpattan az elektromos tricikliére, és hogy indulhasson a pogó az éjjel-nappal előtt, de nem. Mert majd évfél előtt 2 perccel megint kihirdetik, hogy na, hónaptól máshogy van. És akkor a sok kereskedelmi dolgozó, aki másnap idegösszeomlást kap a munkahelyén, ezekortól nem potenciális szavazó, én úgy hiszem. Science Nordic. Új hipotézis 2. A bélbaktériumok felhízlalhatnak. A dán szakik találtak egy baktériumfajtát, amely, hogyha túlsúlyba kerül az ember bélrendszerében, akkor hízékonyabbá teszi őt, mármint az embert. A kísérletek során kiderült, hogy azok az emberek, akiknél ez a típus került túlsúlyba, kisebb eséllyel fogytak le, és 10-20%-kal nagyobb volt a súlyuk azoknál, akiknél ez a helyzet nem állt fent. Na, szóval megvan az új kifogás, hogy ki miért nem tud lefogyni, mert nem jó baciai vannak azért. Mondjuk a világ egyik legdagadtabb országában az is lehet, hogy mindenki ugyanazokat a baktériumokat eszi össze, ugye? Lehet, hogy a külföldről behordott olcsó kajában van valami. Ezek ilyen román meg szlovák idegen szívű bacik, amelyek így rontanak rá a magyar nemzettestre, ez lehet.
Danmarks Radio. Matilde Kimmer a délértől már nem dolgozhat Ukrajnában. 2. Orosz propagandával vádolják. A dán újságíró nő jól beszél oroszul, dolgozott és élt is Moszkvában és Ukrajnában a dán rádiónak folytatott tevékenysége okán. Aztán mostanra Oroszországból és Ukrajnából is kitiltották őt. Oroszországban az FSB, Ukrajnában az SBU érezte úgy, hogy persze non grata. És általában otthon is kapta az ívet azért, ha szólt, hogy az ukránok miben rosszak, hibásak vagy egyenesen bűnösek. Most még csak azt hiányzik, hogy szegényt az EU is szankcionálja, aztán az USA is, amire igazat szólt, és haza se térhet, és mehet letelepedni Argentinába vagy Indonéziába. Ezúton szeretnék megkérni mindenkit, hogy iratkozzon fel erre a csatornára, nyomjon egy like gombot, és minden olyan ismerősének, akit érdekelhetnek ezek a hírek, pláne így, küldje el a newst, akár ennek, akár más adásnak a linkjét, hogy a YouTube algoritmusa így megszerethesse azt, és egyre több embernek mutathassa meg a newst. Köszönöm szépen. Telex. A Lada felemelkedését hozhatja az orosz autóipar összeomlása. A tényleg nagyon szépen összeszedett anyagból kiderül, hogy a Ladákat gyártó Avtovaz megoldotta beszállítási gondokat, és most már meglettek a korábban nyugati beszállítóktól érkező olyan alkatrészek, mint például a légzsák, az ABS vagy az automataváltó. Szóval, hát miközben hivatalosan a nyugati automárkák eltűntek az országból, most azt én teszem hozzá, hogy valójában Kazasztánból, vagy az Emirátusokból, vagy bárhonnan olyan autót rendelsz Oroszországban magadnak, amit akarsz. Szóval miközben azok eltűntek, hát csak a kínai konkurenciával kell megküzdenie a Ladának. Így már azon gondolkoznak, hogy miként fognak Afrikában és Ázsiában több helyen is Ladákat forgalmazni, vagy akár gyárakat építeni, hogy aztán ott olcsó nyugati alkatrészektől mentes tömegautókat gyártsanak. És akkor még az iráni együttműködésről nem is beszéltem. Lefordítom. A nyugati cégek megcsinálták a fejlődő piacokon a saját konkurenciájukat, amely olcsón és óriási tapasztalattal fog tömegautókat gyártani, hiszen most már nem korlátozza őket az együttműködés a nyugati cégekkel. Nice job, comrades. Nice job. Well done. Well done. Airportal.hu. Megkezdődtek a Superjet orosz hajtóművének repülési tesztjei. Az oroszok már tesztelik azt a hajtóművet, amit erre az utasszállítóra, meg később más utasszállítókra, és akár teherszállítókra rá tudnak applikálni nyugati hajtómű helyett. Ja, hogy lesznek meg szegény oroszok itt a nyugati technológia nélkül? Hú, nagyon ki lett velük szórva, én nem is értem, hogy lesznek meg tényleg. TASZ. A Microsoft visszaadja az oroszoknak a Windows letöltésének és telepítésének lehetőségét. Szép lassan az amerikai szoftveróriás a Microsoft is visszasündörög Oroszországba, mert bár szép dolog a marketing, de jobb, ha fizetnek a termékért, mintha a legendás orosz Warriors lerabolja róluk az utolsó gombot is, aztán még rásegítenek arra is, hogy a világ más országaiban is ingyen használják a termékeiket. Euronews. Vladimir Putin megtiltotta az olajársapkásáron történő értékesítését. Az EU vezetése, ez a sokfejű szellemóriás, ez a logikai gigász úgy döntött, hogy annyira elítéli az oroszok speciális katonai műveletét, hogy nem fog orosz olajat venni. Ja, $60 fölött, igen, ennyire kemény arcok ezek. És ez a $60 még bőven benne van az orosz államkassa komfortzónájában, szóval egy kicsit húztak rajta, de nem erős a sztori. Elmondták, hogy ezt a számot bármikor megváltoztathatják, és idézem, az a lényeg, hogy minimum 5%-nál kevesebbnek kell lennie az árnak, mint amennyire éppen Oroszország olajat exportál. Megmagyarázom, egy 5%-os kedvezményről van szó, ezt szeretné elérni az EU, mint törzsvásárló. Csak most Putyin aláírt egy rendeletet, hogy nemhogy $60-nek kevesebbért nem fognak olajat eladni, hanem még sokkal több pénzét sem adnának el olajat egy olyan országnak, amely ársapkát vezetett be. És ezek most ott ülnek, azt pislognak, hogy hát akkor hova adja el az olajat? Milyen meglepő lesz rá levő, ugye? Ezen az elképzelt, idealizált Milka reklámon kívül is, amit Európai Uniónak hívunk. És akkor még arról nem is beszéltünk, hogy az orosz olajat el lehet ám vinni egy másik országba, ahol ráírják, hogy ez nem is orosz olaj, hanem mondjuk örmény. A legendás örményolaj, ugye? Csak hát szállításra együtt még drágább lesz. Kiev Lada. Zelenszky elnök aláírta az újságírók által bírált a médiáról szóló törvényt. Kibővítik az országos televízió és rádió műsor szolgáltatási tanács hatáskörét, amely a média egységes szabályozójaként működik majd, és jogosult lesz kötelező utasításokat küldeni a szerkesztőségeknek. Tehát amit ők küldenek, azt le kell hozni, és úgy, ahogy ők elküldték, változtatás nélkül. Szerkesztői szabadság, európai értékek, salalalala.
ha ők bírságolnak egy híroldalt, vagy tévét, vagy rádiót, esetleg bezárnak, akkor jogorvoslatnak, fellebezésnek helye nincs. Ezen kívül a Nemzeti Tanácsnak jogában áll követelni a YouTube-tól és a Facebook-tól minden tartalom eltávolítását, ami nekik nem tetszik, csak úgy, mindenféle különösebb indoklás nélkül, a Google-től pedig, hogy keresésre ne dobjon ki bizonyos találatokat. Minden olyan médiumot bezárással szankcionálhatnak, ami bármi pozitívat mond Oroszországról. Ez azért csodálatos, mert amennyire tágfogalom, annyi minden belefér, tehát bárkit innentől kezdve. Ez egy fejlett, szép, egészséges demokrácia látszatát kelti. Mivel a szólásszabadság élharcosa az EU is lekapcsoltatta az orosz médiumokat, igazából jó helyen lesznek ők itt az EU-ban, azt hiszem. The New York Times. Az ExxonMobil pert indít, hogy megakadályozza az európai váratlan adót. Az amerikai olajóriás perre megy az EU-val, mert úgy vélik, hogy az Európai Unió túllépte a törvényi felhatalmazását azzal, hogy külön adó bevezetéséről döntött. Nem tudom, hogy ezek a derék amerikaiak jártak-e már Magyarországon, de... Szína. Köd plusz jegesedés. Több mint 200 jármű ütközött a Sárga folyó hídján Csengcsóban. Megjött a tél Kínába is. Engem az ilyen eseteknél mindig azt foglalkoztat a legjobban, hogy milyen lehet, amikor szólnak a hatóságoknál dolgozóknak, hogy ki kellene vonulni takarítani. És ott áll Saosan, látja maga előtt a 200 roncsot, és mi történik? Azt a pillanatot nagyon megnézném. Musolovka. Egy kínai férfi bement egy matracboltba, úgy döntött, hogy tesztel egyet, és elaludt. Az alkalmazottak észrevették ezt, betakarták egy takaróval, és lekapcsolták a villanyt az üzlet azon részében. Amikor felébredt, hálából vett egy matracot. Mondjuk egy bordélyházban aludt volna el. The Jerusalem Post. Netanyahu új kormánya 2. Történelmi győzelem vagy végső vereség? Már a címből is kiviláglik, hogy nem csak Magyarországon írnak úgy egyesek cikket, hogy annak sok köze nincs a valósághoz, de legalább kattintanak rá. Amikor valaki életében hatodjára alakít kormányt, mindezt úgy, hogy éppen korrupció miatt folyik ellene eljárás, akkor nem tudom, hogy mit kell oda képzelni az, hogy az illető vesztesnek tűnjön, de mindegy is. Viszont a koalícióban olyan pártok is vannak, amelyek még több arab helyét akarják elvenni, hogy oda telepesek költözhessenek. Tehát komoly harcok lesznek megint, illetve olyanok is lesznek a kormányban, akik nagyon az LMBTQ ellen vannak, de hogy teljes erővel. Szóval, ha az USA támogatni akarná Izrael új kormányát, miközben arabokkal harcolnak, akkor az még az eddigieknél is érdekesebben néz neki. De nézzük csak. Tehát Cisziordánia, Koszovó, Ukrajna, Azerbajdzsán, Örményország, Észak és Dél-Korea, akkor még nem számoltam, hogy a Jement, Szomáliát, a Közép-Afrikai Köztársaságot, hogy Nigéria északi részen is előfordulnak dolgok, meg Csád, meg igen, hát, ja... Hát vannak kisebb-nagyobb balhék így a Földön, igen, amik éppen zajlanak. Izgalmas 2023-unk lesz. Ez volt a News Turoczy Richarddal. Ne filiujcsitek el filiratkozni. Van hoza egy csengő is. Telegram t.mi/turoczyrichard. Instagram richardturoczy. TikTok richard.turoczy. Mara eni. Ciao.